Kis István vagyok. Fogok nektek mindenfélét magyarázni majd úgy, hogy az oktatásban egy picit ugorjunk ki, és maradjunk annál, hogy valószínűleg mindannyian szeretitek a saját terméketeket, meg a szolgáltatásotokat értékesíteni, vagy hát ha nem is szeretitek, de muszáj, mert for-profit cégnél ugye enélkül kevéssé van bevétel. És én arról szeretnék egy picit beszélni, hogy most így a modern technológiákkal, aminek egy része AI, egy része nem feltétlenül AI, hogyan lehet ezt megtenni, és hogyan érdemes megtenni. Az én fejemben az volt, amikor erre készültem így egy-két napja, hogy valami olyasmit szeretnék nektek elhozni, hogy így megmutatom, hazamentek, beállítjátok, működik. És hogy bár 10 perc, 15 perc erre nagyon-nagyon kevés, tehát elképesztően pörgős lesz így a slide-sor, de hogyha utána még egy picit beszélünk róla, akkor tényleg az van, hogy ti ezt egyedül be tudjátok állítani. Valószínűleg sokfajta CRM, meg mindenféle eszközt használtok az ügyfélszerzés kapcsán. Van, aki Excel-ezik, van, aki a legmodernebb CRM-et használja, van, aki Notepadet, mármint ilyen kézi jegyzetet használ, Outlookot, és ezzel nincs semmi gond. Teljesen oké, szerintem mindannyian fogjátok tudni használni, amit most hoztam. Ennyi kitekintőt engedjetek meg, hogy alapvetően sales marketing területen ugye kétfajta megközelítést különböztetünk meg, az egyik az inbound, a másik az outbound marketing, tehát amikor mi be akarjuk vonzani azon konkrét érdeklődőket a weboldalunkon keresztül, és stb. Ezt hívják ugye ilyen pull marketingnek, itt alul látjátok is. Tehát jön az ügyfél igazából kvázi ingyen hozzánk, mert valami olyan kapcsolatrendszerünk van, vagy olyan megjelenésünk van, vagy valami, hogy érdekli őt a termék, és van a klasszikus outbound, ami meg mi megyünk oda az ügyfélhez telefonhívással, e-maillel, akármi mással. Jó, ezt biztosan ismeritek, csak hogy mindenki egy nézőponton legyen, ezt szerettem volna elmondani. Én a másodikat hoztam most kibontva, és a végén pedig az inboundra is mutatok egy megoldást. Tehát most az outboundról fogunk beszélni. Amint itt láttok, hogy egy klasszikus töltsér modellben ugye ismernetek kell azt, hogy ki az ideális customer profile, milyen prospect base-etek van, kit lehet egyáltalán megkeresni azzal kapcsolatban, hogy nektek milyen terméketek, szolgáltatásotok van. El kell őket érni. Itt ugye most alapvetően ez egy szoftveres modell, itt egy demót be lehet mutatni, hogyha nektek nem demótok van, hanem nem tudom én, egy példatermék, vagy akármi, azt nyilván be tudjátok helyettesíteni, és hogyha nincs válasz, akkor ezt pörgetni, és többször megtalálni, és így tovább. Jó, tehát hogy most ami a cél a mostani prezentációval, illetve az előadással, az a következő. Szeretnénk célzottan embereket megtalálni, első lépés. Második, ugye cold e-mailre fogunk most fókuszálni, tehát hideg e-mail, ami azt jelenti, hogy én olyan embereknek küldök e-mailt, akit nem ismerek, mondhatnátok, hogy spam, de egyébként, hogyha konkrét értékajánlat van benne, ami számára fontos és izgalmas lehet, mert azt meglátjuk, hogy lehet ezt megtenni, akkor én ezt nem tekintem spamnek. Meg kell fogalmazni a szekvenciákat és personalizálni kell az üzeneteket. Szekvencia alatt mit értünk? Azt, hogyha nekem van egy üzenetem, amit szeretnék eljuttatni annak az adott félnek, akkor azt egy e-mailben beleírom, de lehet, hogy nem fog válaszolni. Akkor arra kell egy follow-up, lesz arra is egy follow-up, és akkor 1, 3, 5, 7 elemű szekvenciákat lehet írni, amit a mesterséges intelligencia és különböző automatikus toolok menedzselnek. És a végén nyilván ezeket ki kell küldeni. Ezt szeretném most megmutatni az egyes eszközökön keresztül, hogy erre milyen lehetőségek vannak így ma 2026-ban. Ugye az első az, hogy kinek írjunk, nyilván tudjátok nagyjából legalább, hogy ki a célközönségetek, kit szeretnétek megtalálni. Most a példa kedvéért én megnyitottam egy Apollót nektek, sajnos élő demót nem tudok hozni, mert az tényleg 30 perc lenne, ami most így nem fér bele az időnkbe. Amint itt láttok, nem kell a mindent áttekinteni, itt van mindenféle menü, amit érdemes megnézni, hogy én biztosítókra szeretnék szűrni, mert biztosítói megoldást szeretnék mondjuk eladni, kizárólag olyan ügyfeleknél, akik 200-nál többen vannak, és az európai szektorban. Ugye az Apollóra annyit érdemes tudni, hogy ez egy nagyjából 200-300 millió embert tartalmazó adatbázis, mindenféle elérhetőséggel és egyebekkel, amiben lehet keresni. Majd ilyen GDPR-ra még vissza fogunk térni. És akkor gyakorlatilag itt ezzel a 3 szűréssel látjátok, hogy 1300 ilyen céget találtam, tehát 1300 biztosító van Európában, akit ő ismer, és hogyha én ezt berakom egy listába, amit meg is tettem, itt fölül látjátok, kicsit járkálni fog, szerintem jobb így, mint hogyha prezenterrel mutogatnék. Ebben vannak azok a biztosítók, szeretném a digitális csatornán lévő vezetőket elérni. Ezek nagyjából ezek a pozíciók, egyébként a mesterséges intelligencia segít abban, hogy mik ezek a pozíciók, amiket ide érdemes
írni. És amit láttuk, hogy rögtön van nekem 925 olyan kontaktom, aki valószínűleg az én szolgáltatásom per termékem számára releváns lehet, legalábbis én azt gondolom, és általában egyébként visszaigazolja a piac, mert sok szokott lenni az érdeklődő, relatíve, majd mindjárt láttok számokat is. Tehát ott tartunk, hogy van nekünk egy ideál customer profilunk, van egy prospect bázisunk, amit ugye ez a 925 fő jelent, és most szeretnénk hozzájuk elérni valamilyen formában. Hogyan írjunk nekik levelet? Nyilván lehet kézzel, meg mindenféle módon, de a legnagyobb probléma az, hogy bárhogy is írjuk, jó eséllyel, vagy nagy eséllyel kerülünk spambe, akkor, hogyha nem tartunk be bizonyos szabályokat, és ennek vannak ilyen best practice-ei. Az egyik legfontosabb best practice, hogyha sok levelet akarunk kiküldeni, akkor nem érdemes saját doménről. Tehát nyilván mindannyiótoknak van weboldalaik, vagy egy weboldala biztosan, és hogyha arról nem tudom én, mondjuk újház.hu, nem tudom, hogy van-e ilyen, és akkor nekem mondjuk az a doménem, én azt használom, és onnan levelezek, akkor nem érdemes onnan küldeni, mert hogyha bármi félre megy, és nem tudom én, sok visszapattanó levél lesz, akkor az egészségét annak a doménnek le tudom csökkenteni, és el tudom rontani. És erre is vannak megoldások, hogy saját domént érdemes regisztrálni. Elrettentésül raktam föl ezt a szlájdot, mindenféle dolgot be kell állítani informatikailag a doménhez. Ezt nem kell érteni, ne ijedjetek meg. Pont azért szerettem volna megmutatni, mert ezt mind megcsinálja egy eszköz, ami a premiuminboxes.com. Senkivel semmilyen kapcsolatban nem állok, tehát ez nem egy promó cucc, az Apollo-val sem ezzel, sem majd a következő túlokkal. Csak szeretném, hogy föl tudjatok építeni egy ilyen jófajta pipeline-t. Amit itt láttok, hogy én nem úgy informatikus vagyok, de nekem is tök hasznos, hogy nem kell ilyenekkel szórakozni. Mi ezt az 5 domént használjuk. Látjátok, mindegyik Danubiusos, de egyik sem a fő doménünk, és erről küldünk ki mindenféle e-mailt, hanem mindenféle elsősorban oktatási, banki és biztosítói leveleket. Ahogy említettem, ugye ez a 3 domén, amiben dolgozunk, és ezt ő automatikusan beállítja, megcsinálja a Google accountokat hozzá, beállítja a megfelelő doménbeállításokat, amit az előbb láttatok, és még integrálódik a következő kiküldő rendszerre, ami így néz ki. Amint itt láttok, be vannak töltve azok a kontaktok, persze ez most nem biztosítói, mert ez egy másik kampány, de itt látjátok, ki van szürkítve nyilván az e-mail, illetve a konkrét kontaktnév, hogy azért mégse lássatok konkrét ügyféladatokat, de itt látjátok azokat a cégeket, akinek most fogunk írni, vagy hát ez már kiment, úgyhogy írtunk. És itt lesznek az personalizált üzenetek. Ugye miért fontos a personalizált üzenet? Mindenkinek megírod ugyanazt a levelet, és raksz be valami personalizációt, akkor rögtön kevéssé lesz hideg az e-mail, tehát meggyőzőbb tudsz lenni. És itt például rengeteg szerepe van a mesterséges intelligenciának, mert egy ilyet mondjuk 900 alkalommal megírni, hát nem tudom, egy 10 fős csapatnak a napokba került, és egyébként ezt megcsinálták az igazán jó cégek, mert akkor sokkal jobb konverziót tudtak elérni, tehát a megrendelésnek a százaléka sokkal jobb volt. Most a mesterséges intelligencia konkrétan be lehet úgy promptolni, erre is vannak jó megoldások és gyakorlatok, hogy nézze meg azt az adott céget, nézze meg azt az embert, nézze rá LinkedIn-en, nézze rá itt és ott, és konkrétan, akkor nagyjából egy ilyen 60-65 másodperc alatt, nyilván függ nagyon sok mindentől, de nagyjából ez a nagyságrend tökéletes personalizált üzenetet fog küldeni. Most az, hogy ez mennyire etikus, mennyire nem, ezt léci tegyük félre, most alapvetően for profit gondolkodunk, és utána erről is lehet lamentálni, hogy hol vannak itt az etikai határok. Jó, tehát, hogy itt vannak betöltve a leadek. Mit írjunk? Ugye említettem, hogy a mesterséges intelligencia sok mindenben segít, alapvetően az eszközben így néz ki az, amikor egymás után fölépítitek azt, hogy milyen steppek vannak. Tehát küldesz egy levelet, mondjuk itt van Egyébként ez egy nem túl jó levél, de annyira nem is rossz, ha megnézitek, vannak benne aktualizációk, vannak benne konkrét számok, hogy milyen eredményt lehet a megoldásaitokkal elérni, konkrét mire számíthat mondjuk az első hétben, stb. És egy konkrét CTA, ugye Call to Action, ami arra szolgál, hogy valamilyen reakciót adjon a te kérdésedre. Nagyon fontos, hogy itt nem eladunk, meg nem elsőként berúgjuk az asztalt, meg felrúgjuk az ajtót, pont fordítva, berúgjuk az ajtót és felrúgjuk az asztalt, hanem csak egy apró kérdést teszünk, hogy érdekes ez neked, stb. És ha érdekes, akkor utána már lehet beszélgetni. Mi azt tapasztaltuk, hogy azok az ügyfelek, akik egyébként szóba állnak velünk, mert nyilván nagyon sokan nem állnak szóba, mert hát nem teljesen releváns az, amit küldünk, de annak ilyen nagyon nagy százaléka, akivel beszélgetünk, annak ilyen 80-90%-os konverziója van már. Tehát, hogyha izgalmas az ajánlatotok, akkor nyilván utána meg tudjátok győzni, hogy ez jó legyen. A szekvenciának a szövegezési részét mesterséges intelligencia ilyen szinten föl tudja építeni. Szándékosan az elsőt
első szálat hoztam, tehát nem teljesen tökéletes, tehát most nem is tudom, hol volt benne, akár még elírás is. De azt látjátok, hogy egy ilyet megírni egyébként manuálisan szerintem egy óra, de lehet, hogy inkább órák, hogyha csak így nekiállsz és próbálod összerakni, hogy mik az értékajánlataid és stb. Mesterséges intelligenciával pedig nem azt mondom, hogy 3 perc, mert nem lesz tökéletes, de mondjuk 10 perc alatt közel tökéletessé tudod varázsolni. És akkor, ami mindenkit érdekel, eredmény, mert hogy így nagyon jó, hogy elmondom, meg így jönnek egymás után az elemek, de hogy akkor ebből mi jön ki. Szándékosan nem akartam semmit kozmetikázni, az előző 4 hétről, tehát így tegnap előtt, amikor megcsináltam a prezentációt, kiscreenshotoltam a mi rendszerünkből az előző 4 hetet, így ahogy van, itt látjátok. Na most akkor nézzük, ugye 970 e-mail ment ki, 59% az embereknek kinyitott, ez egyébként nagyon jó arány, 34% belekattintott a linkbe, és 13% válaszolt, és egy opportunity van. Az opportunity egyébként nem jól méri, mert 3 lett, de nagyjából reális az egy, tehát kb. 1 üzlet lesz belőle. Na most mi szoftverfejlesztéssel és nagyértékű szoftverfejlesztéssel foglalkozunk elsősorban, de említettem, hogy KKV-k felé nyitottunk tavaly, hogy ugye az AI olcsósodásával és minden egyébbel egyedi szoftvereket lehet most már KKV-knek is fejleszteni. És körülbelül egyébként ez az arány, tehát mire számíthatok? 1000 levelet kiküldtök, tök automatán, vagy majdnem teljesen automatán, és abból 1 lesz, ami érdekes. Az a kíváncsi, vagy na, az az érdekes ebben, hogy ti olyan kosárértékkel dolgoztok-e, hogy ez megéri nektek. Ezt át kell gondolni, sok mindentől függ, engedjétek meg, hogy erről most csak ennyit mondjak, mindenkinek saját maga kell megítélnie, hogy ez számára oké-e. Elefánt a szobában, GDPR. Nem fogok tudni sem megnyugtató, semmi aggasztó híreket mondani ezzel kapcsolatban. Nekem vannak olyan szélszes ismerőseim, barátaim, akik big tech-eknél, tehát nem tudom én, Google szintű nagy cégeknél, illetve unikornisoknál dolgoznak, amik ugye a $1 milliárd értékelésű startupok. Többen is. Mindenki az Apollót használja kiindulásként, és soha senkinek nem volt vele. Európában, tehát nem Amerikában, Európáról beszélünk, vagy Európáról is beszélünk, ha amerikai startup, akkor európai terjeszkedésben is használt megoldásként, nem volt problémája. Nekünk se volt, de természetesen ez nem garancia. Az Apollo azt mondja egyébként, hogy teljesen legális ahonnan begyűjtik ezeket az adatokat, ugye LinkedInről és különböző egyéb közösségi médiáról vásárolnak, meg innen-onnan, de egyébként tényleg legálisan, tényleg 10 éve működnek. De ezt mindenki döntse el maga, hogy ezt mennyire kockázatvállaló, és hogy ez kockázatnak vagy nem kockázatnak véli. Árak. Hogyan néz ez ki? Melyik oldal? Az bal oldalon látjátok azt, hogy milyen szoftverekkel dolgoztam itt az előző prezentációs elemeknél. Ugye én a Claude-ot használom, de nyilván ChatGPT-t is ugyanúgy használhatok, nekem valamiért a Claude jobban működik, sőt egyre inkább jobban működik, ezt majd nézzétek meg, vagy nem tudom nektek milyen tapasztalataitok vannak. Fölül az oszlopoknál pedig azt látjátok, hogy hány e-mailt akartok kiküldeni naponta. Ha 50-et, akkor $130 alul az összesítés, ha 100-at, akkor 220, ha 500-at, akkor 320. Nem teljesen lineárisan skálázódik, tehát vannak fix költségek, és egyébként az, hogy a napi 500, az szerintem a spam kategória, mi egyébként ilyen napi 50-nel dolgozunk, és nem is megy ki mindig, hanem amikor úgy érezzük, hogy van valamilyen kampány, esemény, van egy új termékünk, egy új funkció, nem tudom én, izgalmas lehet ez az amaz, akkor küldünk ilyeneket, tehát nem spammeljük a világot, és akkor itt visszatérnék az etikai részhez, hogy szerintem lehet ezt úgy csinálni, hogy etikailag is oké legyen. Én azt gondolom, hogy ez a napi pár e-mail, mi 50 alatt vagyunk tényleg, ha átlagoljuk, az így bele kell férjen. Amúgy, tehát ha jogilag nézzük, akkor pedig az, hogy ha ingyenes szolgáltatást is nyújtasz, szerintem ez most már idéntől így van, de jövő évtől biztosan így lesz, mert emlékszem, hogy ratifikálta már az Unió, de hogyha ingyenes szolgáltatást nyújtasz, akkor nem, és arra fölhívod a figyelmet, akkor az nem minősül spamnek, tehát ha valakit az jogilag megnyugtat, akkor erre is van válasz. Jó, ez volt ugye az outbound sales, amit így hazamentek, és így be tudjátok állítani, hogyha leraktam fotóztál is, de egyébként meg tudom osztani szerintem az Education Next-es kollégákkal együtt, és akkor majd ezt ki lehet küldeni a prezentációt, hogyha érdekelt titeket. És ígértem, hogy hozok egy inbound sales-es megoldást is, amit otthon így nem tudtok összerakni, csak szeretném megmutatni, hogy egy biztosítónál például proof of concept-tel, tehát még nem productionben, nem tudtok ezt nem tudjátok még megnyomkodni egy biztosító oldalán, de többekkel beszélünk, hogy meg lehessen.
fogok közben beszélni, a háttérben történnek egy 3 perces videó kicsit felgyorsítva, amit láttok, hogy egy lakásbiztosítást fog ő megkötni. Nem tudom, mennyire olvasható, talán valamennyire, igen, majd próbálom kommentálni is. Tehát ő vette egy lakást Újpesten, az AI kérdez tőle mindenfélét, van-e valami műtárgya, igen, csak egy Mona Lisa, próbáltunk itt viccelődni, és meg nem tudom, de az AI veszi a lapot, és amit még itt figyeltek menet közben, hogy ott történnek mindenféle információbegyűjtés, itt pedig már a szerződés rakódik össze. Tehát a végén pedig mondjuk pont rossz helyen van az a prezentőr, vagy nem tudom micsoda, itt majd látjátok, hogy a szerződéskötést itt lehet indítani ezekből az adatokból. Tudom, hogy ti nem biztosítók vagytok, de képzeljétek ezt el úgy, hogy nektek is van mindenféle terméketek, szolgáltatásotok a weboldalon, akár webshop, akár más, és össze tud rakni kosarat az AI úgy, hogy aha, akkor vettél egy ilyet, akkor nem kell ahhoz eleme, vagy nem kell ahhoz, tehát egy full cross-sell megoldást elől össze lehet rakni általa. Jó, itt közben mik történtek, elektromos zongora itt megjelent, meg kutya és krokodilom van, írja, hogy a krokodil nem biztosított, külföldi utazás, igen, szokott, akkor ott ugye itt már igen, falazzat, meg mindenféle, itt látja, itt lehet, hogy itt érdemes jobban nézni, ott ugye megtörténik az infobegyűjtés, de egyébként itt történik az, hogy valójában miről van szó. És hogyan történik ez? Tehát a háttérben az AI-nak van egy tudásbázis, ami fel van építve, ennek a konkrét biztosítónak az adataival, lakásbiztosítós és egyéb biztosítós adataival, és ő abból kalkulál mindenfélét. Amit most látok, ezt képzeljétek el, hogy hangalapon is működik, csak az már tényleg nem fért volna bele az előadásba. Tehát ha mész Ausztria felé, fölhívod a biztosítót, és lediktálod neki, hogy mik az adataid szóban, de úgy, hogy nem tudom, a Dezsőfit is le tudod diktálni, hogy írják, SS, EF, W, Y, stb. És ez jól működik. Ez sincs még productionben, de hogy vagy idén, de legkésőbb jövőre ez biztos, hogy productionben lesz, és használhatóvá válik. És mennyire jó, mész a gyerekkel tényleg Ausztriába, vagy akárhova, nem kötöttem biztosítást, gyorsan, akkor 3000 forintért egy 2 naposat kössünk meg a családra. Közben hol tartunk? Látjátok, itt megjelent már az, hogy milyen prémium kalkulációt készített, és hogy a prémium csomagot ajánlja, mert van mindenféle elektromos zongorától kezdve minden, és csak az fedi le. Itt vállal mindenféle csoportos díjbeszedést, meg nem tudom, mit, tehát kedvezményeket is kaptunk, ezt még mindig az AI kalkulálja a tudásbázis alapján. Kötekszik egy picit a csetelőnk, mert szeretné megnézni a médium csomagot is, mert nyilván olcsóbban akar megoldást kötni saját magának. És még egyszer kötekszik, mert táblázatban is szeretné ezt, és most meg fogja kapni táblázatban, és az AI-ban benne van az, hogy hát ő amúgy annyira nem szeretné ajánlani a kisebb csomagot, tehát kifejezetten kihangsúlyozza, itt látjátok, hogy neki nincsen vészhelyzeti asszisztenciája, neki nincsen baleseti extrája, és akkor azt ott megmutatja, ezért a prémium felé tolja a vásárlást, vagy a csomagot. Szerintem nagyjából itt véget is érünk, megköszöni a delikvensünk, és itt látszik, hogy a végső ár az 12.220 forint per év, remélem látjátok, és körülbelül véget is ér szerintem a videó is. Itt gyakorlatilag itt rá kell kattintani, hogy szerződéskötés, megjelenik ugyanez a forma, amit itt láttatok kitöltve, és csak alá kell írni. Jó, az már nem extra, tehát abban nincsen AI, nyilvánvalóan egy sima digitális megoldás. Ennyit gondoltam, elnézést, hogy egy kicsit a 15 percen túlnyúltam. Amit már mondtam, üzenet, azt ismételten meg tudom erősíteni, hogy lehet nektek is ilyen egyedi megoldásotok, akár velünk, akár nem velünk. Nyilván nekem érdekem, hogy gyertek és velünk csináljátok, de egyébként szerintem ilyen minőségben a piacon nem nagyon van más, kicsit rosszabban valószínűleg találtok. Alul a linkek. Ugye a Danubius a főcég, az Aimint találjátok meg azokat a megoldásokat, amik szerintem számotokra relevánsak, az a termékoldalunk. A jobb oldalja meg az én saját weboldalam, hogyha velem akarnátok beszélni, de egyébként itt vagyok egész délelőtt, úgyhogy bátorítok mindenkit, hogy beszéljünk ettől függetlenül, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet.